Valentin napi üzenet neked. Úgyhogy nagyon sok boldog boldog kívánok neked, és nagyon hiányzol. Itt van az én kis lakosztályom, itt van az ágy, nagyon kényelmes, csak ugye valaki hiányzik róla. Jobban érezném, ha itt lennél velem, de muszáj Nagy úr, innen lesz távol, még egyszer nagyon hiányzol. Sok puszi. Szia Aliszka, Orsika, nektek is nagyon boldog vagynapot kívánok, lehet nagyon boldog, sok puszi nektek, sziasztok, nagyon szeretek benneteket.